Sziasztok, Nét vagyok, aki velem van ma Danda 2000, Igen, sziasztok, meg egy creeper. meg egy kedves meglepetés vendég, aki nem tudjuk, hogy még hányszor lesz velünk, Andris HD, és ő ellopta az én szépen elkezdett, megépített házamat, de kit érdekel, legalább van egy ilyen... Csináltam. Nem is, amúgy sziasztok. Igen, és Máté nekem meg szépen berobbantotta a házam. Nem ajaj. én amúgy, robbantottam, hanem a amúgy creeper. Máté, amúgy nem vagyok a házadnál, már van sajátom. Éppen azt vágom. És alapanyagokat tudtalak. És ide jött mindenki egyébként hozzám, ide jön aludni még a csöves, minden csöves ide jön aludni. Na Dani, Csöves, jó van. Fuck yeah. Máté, ugye kilinkelni csatornát. kiét? Pingvin harcosét? Hát persze. Nem, mondd is át egyét. Őt nem ismerem. Tudod azt a híres gyereket? Őt nem ismerem. De ismered. Én... Ja, te vagy az! Nem mondod! Te. Oké. Na majd linkelt ki, please. Igen. Skype-on. Skype-on már. Wow, Creeper! Creeper, bazd meg. Nézzétek, Ne. látjátok mit csinált a házamban? Menj már innen, Creeper! Ne robbanj! Utálom a Creeperöket. Ja, amúgy meg azért van így, hogy itt leestem, mert közben a telefonomon állítottam be időzítőt. Csak szólok. Elmegyek kaját keresni. Zsír! Úgy majd összeépítjük ilyen izével, ilyen mi az? Ilyen lépcsőt, vagy ilyen át. Danival utazósáv. ilyen hidat beszéltünk meg még az első Igen, arról beszélek, ilyen hidat. Lefelé hajló hidat, mert az enyém ugye kisebb. Jó, hát úgy. Van nálam. Simán majd lépcsőkből meg tudjuk csinálni ezt. Ez mi? Ja, homok. Jó, tényleg, haza kéne mennem, csak nincsenek. Fú, amúgy tudjátok hányszor voltam dzsungelbe úgy túlélni? Egyszer? Nem, úgy soha. Az jó. Régen utáltam a dzsungeleket, most így megtetszett, mert most már jobb az FPS. Jó. Dzsungelbe jó. Na, ide sikerült letennem az ágyam. Most már van egy jó sok FPS-em, legalább. Persze. Én olyan ügyes vagyok, Tudom. és már nincsen kajám. Ez És melyikre költözek? Amúgy most melyikre költözek, erre nem akarok, mert akkor ide készítjük. Ja. Jaj, nem nektek szólt. Amire szólt. Csak hangosan gondolkodik. Ja. Bocsánat. Bocsánat. Jó, megbocsátok. Kokobin! Pingvin. Mi? Hát azt mondtad, Aj, Istenem, Azt mondom, kéne kokobin. olló. Nektek nincsen ollótok? Vasunk Olló, sincs, olló. nem hogy olló, mert még bányát se találtunk, és azt mondod, bányászni mész. Hát igen, azt fogok. egyébként ajánlhatok valamit, hogy arra van a bánya. Jó, mindjárt majd, hogyha kész a ház. Nekem... Ó, persze, és még a csákányt is hagytam. Kokobint így simán meg lehet enni, nem? Mi az Nem a kokobin? Kakaóbab. Kakaóbab. Akkor azt mond. Hogy De kakaó. kokobinnek jobban hangzik. Nem hiszem. Szerintem meg egy... Szerintem se. Most milyen jó? Kakaó vagy a kokobin? Kakaóbin. Ez mi? Ez egyáltalán mi? Dani, hova tűnt az én maradék kajám? Volt nálam legutóbb Nekem- 18. Nekem is eltűnt. Nekem is eltűnt. Nem tudom, mi történt. költözünk. Aha. Amúgy ebben a részben mit szeretnénk elérni? Én azt, hogy legyen egy kis bármim. Habár... Én azt, hogy legyen egy kis üvegem.
Én meg azt, hogy legyen egy kis bunkim, és az, hogy bányásszak egy vasat. 2 kell az ollóhoz. Már Ja, egyet? tényleg, Nem akkor siet egy kicsit, már egy vasat, nem Ez siet jó. egy kicsit. Jó van, na csak negyedet. Jó van, na csak negyedet. Az hogy? Nem siet egy kicsit el? Nem tudom. Ne sietedünk. Amúgy kinek van ilyen ilyen izéje, ilyen létrája, Nekem. Senkinek. akkor kéne létra. Nekem szerintem van egy, de lehet, hogy Egy darab, az nem elég. Vágj De fát. nem elég. Mit is akartam? Ja, igen. Kinek van fa, izé, mi az? Bolta? Boltaja. Nem muszáj bolta hozzá. De muszáj bolta hozzá. Nem muszáj. Kézzel is De mert így lassú. nem mondod. Tudod mi kéne Esik- nekem? Itt egy chest. Jaj, ebben nincs semmi. Nincsen senkinek egy fa baltája? Jaj! Nincs. Képítkedik Dani, van fölöttem. fákjád? Dani, Nincsen. nézzél le. Hol vagy? Itt vagyok. Hello. Mit keres ön a házamnál? Hát, Tudja, hogy erre érzékeny vagyok. fa balta Egy kéne. érzékeny lélek vagy. Na van kőbaltám, igaz, hogy furra majdnem széttör, de itt van, dobom. Ne! Oké. Ugorj utána. 16, Ö. elviszek még magammal szenet, meg fát, meg Jobb, hogyha arra költözök. melyikre? Mm. Várjál, gondolkodok, hogy vágsz melyik nekem is költöz. fát, akkor ha találok ércet, akkor adok. Akkor Most te hat. melyikre költ? Most te hol laksz, Ott Máté, azon amúgy? már elkezdtem építkezni. De miért azon? Én nem költöztem a De tiédre. nem baj, de mindenkinek legyen egy ilyen külön kis villája, és én már azt elkezdtem. Dani, vető Ja. magad, te fogsz megint garázdálkodni? Nekem most van egyetlen egy, mert az is eltűnt. Nekem az van 10-valahány, mert betettem a ládába. És Nekem meg nincs benne texture pack, pedig berakhatnám. Csak már elfelejtettem, hogy nem mindegy. ide teszem, hanem így ide. És valaki kis kaját szervelhatna. Nálam van. Ja, meg bocsánat, hogy én kaptam az egyik legunalmasabb részt itt a fejlődésbe. Gondolok itt a bányászásra, ami szerintem az egyik legunalmasabb dolog, de hasznos, nem is kicsit. Basszus, kétre. Mi Amúgy a Minecraft-on amúgy csak azt kell csinálni, Szinte. amúgy az a legrészletesebb. Hát szinte csak azt. Ó, persze. Hát miért? Nem Meg a azt fovágás. mondom. Shoder találtam. Shoder Norbi update. Yeah, van Találtam egy bányát. kapok. Ide én most nem megyek le. Szuper. Majd megyünk. Adta! Nem. Paká. Hova kéne menni? Ide kéne menni. Igen, ide kéne menni. Andris, Igen. most éppen milyen részen vagy? Most kezdek el fölmenni a fára, és elkezdeni Na építeni most a menj le cuccot. szépen a talajra. Minek? Mert rád akarok tépézni. Várj egy picit. Mély pont rá. Azért, mert a Dani gondolom fönn van a fán. Jó van, Igen. csináltad. Most nappalodik, vagy esteledik? Most nappalodik, és ennyi idő... Igen. Nem, most lett este. Nem, mert ott már jön föl Akkor- a nap. Vagy nem, most Nálam lett most lett este. Igen, igazad volt. Na Akkor- látjátok. Akkor aludjunk. Ja, tényleg. Léci, aludjunk. Én nem alszok, mert én közben kraftolok. Léci. Dani, Aludjunk. Min értem, aludni van házunk, nem bányászunk. Nem tudunk. baj, de én meg nem látok semmit. igen, és a Világos is videó kijelentett miatt ilyet. is. Mert hogyha ott... Jó, van, ne Igen. rinyaljatok. Sírni ne azt kezdjetek. felestem.
De... Szóljak, Jó, kifeküdt én már le. alszok. Oké, én alszok. Kifeküdt Én még le. most fogok egy pillanat. Na, Így kiégetem a homokot így. alszik, ez is értelmes. Jaj, utálok alatt. Andris HD alszik. Na végre. Így. Na, így már tökéletes lesz Dani, szerintem. csináljak kapát. Hú, azt a gyerekek. Kapásból kapát. Kapát. A Minecraftban ugrani az vakmerő. Értitek? Vakmerő. Hát igen, vak. Ismerős dolog. Vak, ismerős. Vak is. Amúgy így Este vakmerőzni az nehéz. valamelyik este amúgy föl kell maradnunk, hogy legyen pókfonál, mert abból csinálunk horgászbotot, és akkor a kaja meg lesz oldva. Nekem van pókfonál egy csomó. Nekem van pókfonál, de volt több is. Ja, érteni. Fuck yeah. Ide? Hogy is van ez? Elkezdek itt termeszteni. Füvezünk. Érted? Nem. Füvezni jó. Sose füvez Facebookon. Na hallod, hogy lehet a kaktuszt tálba lakni Kaktuszt? egyáltalán? Elvileg csak simán csinálsz egy tálat, és Rákattintasz. behúzod. Ja, rákattintasz. Milyen tálat? Ilyen. Ja, tálat végül Hát, is. Azért mondom, és ne kötek egy... Oké. Dani, akkor Oké, tehát És hogyan- jó van, jó és- van. És hogyan? Ezt Az most inkább tudom. vödör, az inkább vödör. Nem, Ugyanúgy kell csinálni, mint a vödört. De ugyanúgy kell csinálni, mint a vödört. Ja, csak fából, és ezt a Minecraft tálnak annyi, hívják. hogy az egyik fából, másik vasból. Dani, Nagy, most nagy jövök fel a különbség. házadba, és akkor megnézed. Jó, de ugyanúgy kell csinálni. Mit keresel itt már Akkor megint? adsz pókvonalat? Meg akkor megpróbálom megcsinálni azt a izét, amit kértél. Nem adok, van egy darabom, az kell nekem. Mire? Én is Horgászból. azt akarok. Adtam volna belőle kajából, na így mondom. Ez is jó, de adtam volna belőle Ez kaját. valami kaja tényleg kéne nagyon. Nekem van most még egy kicsi. 20 szék. Az ott mi? Az ott Andris? Hol? Igen, Andris. Jó. Andris, igen. Én megszerzek ilyen vetőmagot, és Dani, de a Szenved a fával. fa Szenved a mellé fával, teszek tudod. vetőmagot, egy pár darabot. Miért az én fal Mert csak mellé itt van rakod megint? föld. Ó, Istenem, már megint az én fámra rakják az összeset. Minden cseves itt alszik, minden cseves ide Nyugodjál csinál már mindent. meg. Amúgy meg annyit mondok, hogy videón kívül fogok majd fát vágni. Mert most avval nem akarom húzni az időt, most inkább hasznos dolgokra. Igen, és az én telefonom Azt volt. hittem már... És most ért elvileg véget a 15 perc. De ahogy néztem, 15 percnél többet is felbírunk tenni, mert mindegyik videó eddig a kettőből túllépte a 15 percet. És nem volt De túllépve már néztem szerintem. most. 15 perc, pár Igen, és másodperccel túllépte. túllépte, nem? És 15 Ennyi? perc a limit. Nem sok. De szerintem még 15-öt azt még így elizélje, nem? Szerintem a 15-öt még az a... Szerintem az. Hogy azon túl, hogy mondjuk 16, De akkor mondjuk még a 15, meg 46 másodperc mondjuk még fölmegy, nem? Úgy gondoltad, nem? ilyen. Akkor hagyjuk most abba? Hát... Ja, és akkor kezd újra. És majd úgyis az intro. Oké, hát akkor sziasztok. Elköszönni. Sziasztok! Dani.